focista, hogyha labdát lát, akkor nem bír magával. A zenész is olyan, hogy mindig van pengető a zsebében, és hogyha zenét hall, akkor rögtön beindul. Én is így vagyok ezzel, és nagyon örülök, hogy itt lehetek. És arra gondoltam, hogy megkaptam ezt a felkérést, akkor arról szeretnék néhány szót szólni, hogy van néhány ilyen dolog az életünkben, mint a barátság, meg a szerelem, meg a zene, meg aki szereti a sportot, annak a sport, hogy valahogy ugye az embert a szíve mélyéig úgy megérinti. Tehát, hogyha megy a zene, akkor az úgy magával ragad, és az igazi zenész az úgy ösztönből játszik, és az a helyzet, hogy úgy vagyunk ezzel, hogy így valahogy a szívünk mélyén így össze is keverednek ezek a dolgok. Szóval amikor zenélünk, vagy zenét hallgatunk, akkor ugye a mennyben érezzük magunkat. És különösen is, amikor olyanokra gondolunk, akik itt Szolnokon zenéltek, és már most nincsenek közöttünk, és akkor az a képzetünk van, azt szeretnénk hinni, azt szeretnénk gondolni, hogy hát valahogy ők azért folytatják. Nem tudom, hogy mennyire ismerős a dolog, de a Biblia szerint azt mondja a Biblia, hogy a jövője ennek a világnak nem az, hogy egy nagy világkatasztrófa lesz, és minden tönkre fog menni, hanem lesz egy irdatlan nagy buli, így is mondhatnám. A Biblia azzal fejeződik be, hogy egy óriási nagy zenélés van, örömzenélés, éneklés, úgyhogy minden, ami itt történik ebben a világban, az annak a fő próbája. Csak arra kell figyelni, hogy egy kicsit úgy összekeveredik sokszor az ember szívében az, hogy minden, ami érzelmileg megragad, az akkor valahogy összekeverjük a vallásossággal, meg a hittel, meg ilyesmivel. Kimegyünk a természetbe, megnézzük a hegyeket, és azt látjuk, hogy ez olyan, mint egy festmény. De hát nem a hegyek olyanok, mint a festmény, hanem a festmény olyan, mint a hegyek, nem? És amikor jó zenét hallunk, akkor azt mondjuk, hogy ez olyan, mint a menny. Hát igen, mutat rá egy kicsit, szóval vigyázni kell, hogy nehogy összekeverjük. A Gyaloggalop nevű, vagy című opusz, azt gondolom, hogy sokaknak ismerős, amikor azt mondja az apa a fiának, hogy fiam, nézd, egy napon ez majd itt mind a tied lesz. És akkor egy fiú megszólal, hogy mi a függöny? Dehogy a függöny, hülye gyerek, hát a függönyön túl, ami van, az ablakon túl, nézd meg, az egész határ, ameddig ellátsz, az mind a tied lesz. És egy kicsit ilyen a zene is. Tehát, hogy amikor zenélünk és éneklünk és jól érezzük magunkat, akkor az olyan, mint a függöny. De a függönyön túl van valami más, ott van Isten, ott van az az örökkévaló nagy zenélés, ami, na most, hogyha a zene, ami Istennek az ajándék, az ennyire jó, akkor milyen lehet maga Isten? Úgyhogy valahányszor jó buli van, meg jó zenélés van, és jól érezzük magunkat együtt, és gondolunk azokra, akik már most itt nincsenek közöttünk, itt ebben a zenekarban, vagy ezekben a zenekarokban, már most nem játszanak sajnos közöttünk, most érezzük, hogy hiányoznak, de akkor gondoljunk arra, hogy az ő életük, meg a zene, az olyan, mint egy jelzőtábla. Nem a jelzőtáblán kanyarodunk, az jelzőtábla az csak mutatja, hogy az út arra megy. Hogy a zene az mindig mutat arra, hogy van Isten, van örökkévaló világ. És a kettőt ne keverjük össze, és hogyha megtaláljuk az igazit, hogyha a zene elvezet bennünket Istenhez, akkor már nem volt hiába ez az egész sorozat, és hadd tegyük meg azt, hogy akkor kinyitjuk az ablakot. Amikor kinyitjuk az ablakot a mennyország fele, azt úgy hívjuk, hogy imádság. Hogyha szabad, akkor mondok egy pár szóban imádságot. Istenünk, köszönjük neked, hogy szeretsz bennünket, és ebben a világban nagyon sok jó dolog van, amit nagyon élvezünk. A zene is ilyen. Köszönjük a zene ajándékát, nagyon nagyszerű dolog, és köszönjük neked azokat az embereket, akik ezt nagyon tökéletesen tudják művelni, és magukkal ragadnak, és megérinti a szívünket. Köszönjük neked azokat az embereket is, akik már most nem élnek itt közöttünk, de gondolhatunk rájuk, emlékezhetünk rájuk. Én azért imádkozom, hogy segíts, hogy ez a koncertsorozat is, a ma megszólaló zenék is mind valahogy bennünket, a szívünket fölemeljék te hozzád, és téged keressünk, téged találjunk meg, az igazi zenészt, az alkotók alkotóját, a zenészek zenészét. Kérlek, Uram, hogy áld meg bennünket. Amen. Köszönöm szépen, és akkor további szép délutánt, illetve estét kívánok mindenkinek. Át is adom a mikrofont